Örömteli meglepetés volt a sárospataki Erdélyi János Általános Iskola és Kollégium számára az Elmű Émász által felajánlott 1 millió forintos adomány. Mikulás napon szeretett vendégségre invitálták az iskola segítőit, a gyerekek színes műsorral szórakoztatták a közönséget. Az adományból számos olyan dolgot tudtak vásárolni a tanulóknak, ami eddig csak álma volt az iskolának. Az 1 millió forint összegből az értelmileg megakadályozottaknak, a halmozott fogyatékos gyermekeknek és az autista gyermekek számára mozgásfejlesztő eszközeiket tudtuk vásárolni, illetve bővíteni. A tanulásban akadályozott gyermekeknek, mivel számunkra fontos a sportnak a megszerettetése, a testedzés megkedveltetése, sporteszközöket vásároltunk. A kollégisták életét is színesítették. Ők játékokat és sportszereket kaptak, emellett felújították a hangtechnikai és informatikai eszköztárat is. Az 1 millió forint egy nemzetközi vállalat számára nem nagy összeg, az Erdélynek azonban óriási segítséget jelentett. Nagyon nagy örömmel vettem az Elmű Émász csoportvezetőinek a megkeresését, mely szerint Sárospatakot is beillesztették abba a körbe, amely az ő jótékonysági eseménysorozatuknak az egyik színhelye lehetett. Tanácsomat és segítséget kérték, hogy mely oktatási intézmény, vagy mely csoport az, aki a leginkább rászorult egy 1 millió forintos támogatásra, és hát gondolkodni sem kellett, amikor azt az információt juttattam el hozzájuk, hogy nem lehet más ez az intézmény Sárospatakon, mint az Erdélyi János Általános Iskola. A fogyatékos gyermekeinkért alapítvány, az Elmű Émász és az iskola vezetőinek találkozásából összefogás jött létre. Az áramszolgáltató jótékonysági tevékenysége széles körű, mindig keresik a leginkább rászoruló csoportokat, intézeteket. Különösen fontos számunkra karácsony és advent idején az, hogy az igazán rászorulókat segítsük, hogy odaadakozzunk, ahol a legnagyobb szükség van rá. És azt gondolom, hogy ez az intézmény, ez az iskola és kollégium az a hely, ahol valóban nagy szüksége van a gyerekeknek a segítségre. Nagyon nagy szeretettel és nagyon szívesen jöttünk, és nagy szeretettel adtuk át ezt az adományt. Az iskola nehéz körülmények között működik, ezért mindig jól jön a támogatás. A gyerekek vidám műsorral köszönték meg az adományt, a nagy taps pedig legalább akkora ajándék volt számukra, mint a kiosztott Mikulás csomagok.